Üdvözlöm az itt szervezeteket, pártokat. Magyar Nemzeti Front, Magyar Gárda, Lelcsmerek 88, Jobbik. És végén, de nem utolsó sorban az itt megjelent tiszteszláriakat. Engedjék meg, hogy felkonferáljam a Magyar Nemzeti Front elnökét, Schuster Lóránt. Isten áldotta időnk van, és valamennyiünkre ezt az áldást kérem, és köszönöm azoknak, akik eljöttek és részt vesznek a mai megemlékezésen, mert valami újra elkezdődött Magyarországon. Valami folytatódik, és valami elkezdődött. Tudom, hogy akik itt vannak, azok tudják, hogy miért vannak itt, vagy többségében tudják, de azért emlékezzünk arra, hogy mi történt Tiszaeszláron annak idején. Egy ember, aki nagyon pontosan és tökéletesen összefoglalta az Országhódítók című könyvében, Marsalko Lajos a 4. fejezetben megírta, mi volt a tiszaeszlári per. És erre az alkalomra több galíciai pályázó is érkezett Sarfi József házához, aki amolyan egyházfiféle volt a zsidóknál. A 14 éves Solymosi Eszter, aki kis szolgáló lány volt egy gazdasszonynál, kék és sárga festéket vásárolt a húsvéti meszeléshez. Amikor elhaladt a zsinagóga, illetőleg Sarf József ház előtt, behívták, hogy vegye le a szombati gyertyatartókat. Ettől a pillanattól kezdve a kis magyar lányt nem látott többé senki sem. Egyedül Sarf József, a 14 éves Móricz vallotta, hogy behívták a templomba, és ott meggyilkolták. Csendőrség még nem volt Magyarországon. A nyomozás nagy késedelemmel és gyengén indult meg. Bari József, a nyíregyházi törvényszék fiatal vizsgálóbírója, lelkiismeretesen és nagy fáradtsággal, de természetesen nem a mai modern eszközökkel, a mai alatt az akkori értendő, egyedül végezte a nyomozást. Ezen felül már a kezdetben elmulasztotta a legfontosabbat, nem kereste kellő eréllyel Solymosi Eszter holttestét. Egy azonban biztos, mind a nyomozás, mind a hosszú hetekig tartó nyíregyházi törvényszéki tárgyalás során, amelyen ott voltak a legnagyobb világlapok küldötte is, soha egy pillanatig sem volt szó vérvádról. Nem merült fel ezen a keresztény nemzeti sajtóban, sem pedig a szenvedélyes képviselőházi viták során sem. A középkori vérvád babonája egyetlen vizsgálóbíró vagy törvényszéki iratban sem fordult elő, mint ilyen. Csupán Sarf Móricz, az egyházi fia említette első kihallgatása során, majd később a helyszíni tárgyaláson ismét eljátszotta, hogy a kulcsukon miként nézte végig, amint lefogták Solymosi Eszter és kifolyatták a vérét. Az utóbbit mindenki egy gyerek fecsegésének tekintette. Azonban a puszta, legvalószínűbben szexuális jellegű gyilkosság tényére számtalan közvetett és közvetett bizonyíték volt. Ezeknek a nyilvánosságra való kerülése idején indult meg egy különös mozgalom, amely aztán az egyszerű és közönséges gyilkossági aktából nemzeti és faji kérdést, majd pedig világszenzációt és tiszaeszlári ügyet csinált. Ez a tévesen értelmezett zsidó kisebbségi szolidaritás mindent megmozgatott, hogy az ügyet eltusolja, mellékvágányra tolja, és a gyilkosokat, akik minden felvilágosult magyar szerint legfeljebb közönséges gyilkosok voltak, megmentse a lakasztófától. Lehet, hogy a magyarországi és Galícia felül frissen érkezett zsidók féltek a lappangó antiszemitizmustól. Sokkal valószínűbb azonban, hogy ekkor tettek első kísérletet a magyar jogállam sarokba szorítására, megvesztegetésére, terrorizálására. Ez a meglepő és eladdig szokatlan összefogáshoz csak hamar csatlakozott a párizsi Alliance Israélite Universale. Hatalmas világerők mozdultak meg a tiszaeszlári sapterek érdekében. Parlamenti interpellációk, párbajok kísértek az egyre szenvedélyes vitát. Először hangzott fel Magyarországon a sajtóban az a szenvedélyes, gyűlölködő és terrorisztikus hang, amely 1918-ban és 19-ben, majd 1940 után a zsidó kezekben lévő magyarországi sajtót jellemezte. 17 órától véradás lesz. A véradásra minden 18 és 60 év között egészséges felnőtt embereket várnak. A véradáshoz feltétlenül szükséges a taj és a lakcímkártya, ezek nélkül sajnos nem megy. Amennyiben lehetőségetek van rá, segítsetek, mert ez micve. A véradás a Frankel zsinagóga a 2. emeleti budai micve klubjában lesz. Mielőtt megkérdeznétek, nem a pészachi pászkához gyűjtjük a vért,
mert ahhoz hagyományosan Solymosi Eszter konzervérét használjuk. Ezért mondtam azt, a történet nem ért véget és elkezdődött és folytatódik, és hogyha annak idején a törökökkel, az iszlámmal kollaboráló magyarokat, miután kiderült, hogy elárulták a magyar testvéreiket, akkor a turbánt ácskapocsal odaszögelték a fejéhez. Nem tudjuk ezt elképzelni kipával? Vagy azokat, akik elárulták a falujukat, elárulták a magyar testvéreiket, azokat karóba húzták. El tudjuk képzelni Gyurcsány Ferencet és társait karóba húzva? Én igen. Köszönöm szépen a